Sziasztok, Petra vagyok, az Easy Hungarian-től, és mint mindig, most is itt van velem Roland, és Szia Roland, Szia Petra, hogy vagy? jól vagyok, köszönöm. És ugye ebben a hónapban a nyelvtanulás volt a téma a magazinban, és ezért most a nyelvtanulásról fogunk beszélgetni természetesen, és próbálunk rövidek lenni, de azt hiszem, hogy erről nagyon-nagyon sokat tudnánk beszélgetni, és nem csak mi egyébként, hanem a magazin olvasókat, meg a diákokat is mindig nagyon érdekli ez a téma, úgyhogy remélem, hogy ez is érdekes lesz ez a beszélgetés. Szóval én jól vagyok, köszönöm szépen, és te hogy vagy, mi újság van veled? Ó, mióta találkoztunk, 3 hetet töltöttem Budapesten. Mm. Megint fiatal voltam, újra 30 éves. Nagyon jó. És milyen volt, mit csináltál? Bulisztásokat, Aj, vagy? rengeteget, Aha, megsétáltam a városban. Azért igen. Budapest egy csodálatosan szép város, és pláne így tavasszal, nagyon Aha, szép. Imádom. igen. Én nem szerettem Budapesten lakni, meg Budapesten dolgozni, de nagyon szeretek turista lenni. Igen, igen. Az nagyon jó. Na, és tök jó, hogy Budapestet mondtad, mert az egyik szöveg arról szólt, hogy miért nem beszélnek a magyarok idegen nyelveket, és gyakran azt hallom, hogy Budapesten beszélnek az emberek, angolul vagy németül, de vidéken nem. És te mit gondolsz erről, ez igaz? Én ezzel teljesen egyetértek, és a budapesti diákjaim mindig arra panaszkodnak, hogy amikor mindig mondom nekik, hogy hát de tessék használni a nyelvet, tessék próbálni beszélgetni magyarul. A budapesti diákok mindig arra panaszkodnak, hogy jó, jó, de én elkezdek beszélgetni magyarul, és mindenki angolul beszél. Aha, Azért, mert ilyen rosszul beszélek magyarul, és mondom, hogy nem, nem, csak örülnek, hogy tudják gyakorolni az angolt aha, valakivel. Tehát, hogy nem, szerintem ez csak azért van, mert a budapesti emberek sokkal nyitottabbak, és ők szeretnék gyakorolni az angolt. aha, Mm, aha. és az is igaz, hogy amint viszont kilépünk Budapestről, megváltozik a szituáció, és nem nagyon tud senki. Az összes olyan diákom, aki nem Budapesten él, mindegyik valahogy olyan természetesen tudja használni a nyelvet, és amikor elkezdenek beszélni, hiába ilyen O2-es szinten tudnak csak beszélni, de valahogy olyan jól használják a nyelvet. Hát persze azért, mert ők amikor kimennek az utcára, nekik ez kell. Aha, igen, igen, én is mindig ezt hallom, hogy Budapesten nagyon nehéz magyarul beszélni, mert hallják, hogy valami idegen akcentusa van, és akkor angolra váltanak. És tényleg olyan rossz, hogy mindig azt gondolják a diákok, hogy jaj, hát azért, mert akcentusom van, mert nem beszélek jól, és mondom, hogy nem azért, hanem igen, valószínűleg azért, mert akarják az angolt gyakorolni, meg szerintem azért is, mert azt gondolják, hogy ez kedves dolog, hogyha, hogyha angolul beszélek, az könnyebb lesz a szegény külföldinek, és akkor így kedvesek akarnak lenni, és azért beszélnek angolul. Segíteni akarnak. Aha, igen, igen, igen. Igen, és tényleg igaz, amit mondtál, hogy van néhány olyan diák, aki nem Budapesten él, hanem vidéken, és tényleg ők sokkal gyorsabban megtanulnak kommunikálni. Tehát nem azt mondom, hogy gyorsabban lesznek B1 vagy B2 szinten, hanem amit mondtál, hogy lehet, hogy csak A2 szinten van, de vannak ilyen tök jó stratégiái, meg hát nem tudom, tapasztalata, hogy hogyan beszéljen A2 szinten. Igen. És hogy egyszerűen, mert hogy kell minden nap használni a nyelvet, amikor elkezd beszélni, akkor valahogy olyan természetesen Mhm. jön belőle a magyar. Aha. Igen, igen. Igen, meg nagyon hasznos a magyar szomszéd faluban. Tehát amikor egy kicsi faluban él valaki, és ugye minden szomszédja magyar, és, ö, és azért hasznos, mert ők tényleg igazi magyart beszélnek. Tehát amikor velem beszélget egy diák,
akkor nekem automatikusan bekapcsolnak, tudod, ilyen stratégiák, hogy hogyan tudok könnyebben, vagy hogy mondjam, igen, tehát hogy könnyebb szavakat használni, könnyebb struktúrákat, stb. És én ezt automatikusan csinálom, nem direkt. De a magyar szomszédnak általában nincsenek ilyen stratégiái. Egyszer az egyik ukrán diákommal felmentünk a magyar barátaimhoz, és a magyar barátom kérdezte, hogy mit dolgozol, Dimitro? Még csak a második óránál tartunk, Viola. Dimitro, mivel foglalkozol? Ez volt, Ez volt az egyszerűsített változata a aha, ez volt diákomnak, a aki könnyű, 2 órát tanult. verzió. Igen, Azt is cuki. kérdezhette volna, hogy mivel keresed a kenyeredet, vagy mivel biztosítod a magad számára a megélhetést. Igen, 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 ez jó. A másik stratégia, amikor hangosabban kérdezem, és akkor majd érti. Egyszer utaztam vonattal valahova Kelet-Magyarországra, és elaludtam a vonaton, és akkor arra ébredtem, hogy ült mellettem egy néni, és így kiabál, hogy Füzes abonyban kell leszállni, érti? És akkor így láttam, hogy egy srác volt ott, nem beszélt magyarul, és láttam, hogy ő próbált segítséget kérni, és volt papírja, tehát a néninek csak mondani kellett volna, hogy igen, igen, most, igen, itt Füzesabony, jó. Nem? Ő szép, komplett magyar mondatokat mondott, de hangosan, és akkor én segítettem angolul, hogy mit kell csinálni. Igen. Most ezen a héten volt egy érdekes dolog itt az én családomban, nem ezen a héten, múlt héten, mert egy kedves ismerősöm Magyarországra jött Kaliforniából, és képzeld el, hogy 2 napig itt volt Kecskeméten, csak miattam. Tehát jött a magyar családjához, de 2 napig Kecskeméten volt, hogy tudjunk találkozni. Fú, nagyon jó volt. Nagyon régen volt már ilyen dolog. Tudod, én ritkán találkozom a diákokkal, vagy a ismerősökkel, Én és úgy emberekkel általában. vagy emberekkel is ritkán találkozom, igen. Na, és nagyon kíváncsi voltam, mert találkozott a kislányommal. És ugye a kislányom 6 éves, és egy gyereknek tényleg nincsenek ilyen stratégiái. Tehát ő nem tud segíteni a nyelvvel, és fú, nagyon érdekes volt, igen, hogy mert beszélt, és akkor az ismerősöm nézett, hogy bocsánat, ezt nem értem. És akkor a Boróka akkor mondta más verzióban, vagy valami, de hogy ő csak beszélt természetesen, és tök jó volt. Jó volt nézni. Erről jut eszembe, hogy az egyik diákom volt hétvégén nálatok Kecskeméten, és mondta, hogy Roland, ha nem voltál még, akkor látnod kell, mert nagyon szép az építészet. Igen, ez így van. A, a Patreonon most van ez az Easy Hungarian Klub, és ott ugye chatben is beszélgetünk, és az egyik klubtag írta, hogy Kecskeméten olyanok az épületek, mint a torták. Hmm. És tényleg, ilyen kis cukik, szépek. Igen. A, térjünk vissza a nyelvtanuláshoz. Akkor szerinted, de te is azt mondod, hogy Budapesten jól beszélnek a magyarok, angolul vagy németül, de hogy vidéken nem. És vidéken miért nem beszélünk magyarul, szerinted? Hmm. Ez jó kérdés. Hát biztos, hogy azért, mert szocializmus volt Magyarországon. Aha, És ugye hát nem nagyon lehetett utazni sehova, nem nagyon találkoztak az emberek külföldiekkel. Az egyetlen nyelv volt, amit lehetett tanulni, ez az orosz volt, de ugye pont azért passzív rezisztencia, ezért ugye nem tanultak az emberek oroszul, meg lusták is voltak, tehát hogy még az emberek nem nagyon találkoztak külföldiekkel. Aztán a rendszerváltás után szerintem nem voltak jó nyelvtanárok az iskolákban. aha.
És ugye eltartott egy darabig. Most már szerintem azért a mi generációnk is, meg a nálunk fiatalabbak aztán már tényleg tudnak beszélni nyelveket. Kisunoka, hugom, 14 éves, 13, és megy felsőfokúzni angolból a jövő héten. Képzeld. C1-es vizsgát Ja, csinál C1-es 13 vizsgát csinál évesen. 13 évesen. Ó, Na és ő ja. iskolában tanult angolul? Iskolában, de szerintem nem azért, mert a falujukban olyan jó a tanár, hanem YouTube, Aha, tehát tehát hogy sokat használja. igen. Aha. Amiért ugye, amiről mindig, amikor nyelvtanulásról beszélgetünk, mindig, hogy mostanában már olyan sok autentikus anyag elérhető az interneten, pláne angolul, tehát hogy minden angolul történik az interneten, ha akarom. Igen, ez igaz, hogy most már sokkal könnyebb ez a nyelvi immerzió, és Ezt a szót még soha nem hallottam. nem, én nem tudom, hogy mi a magyar szó. Te tudsz erre magyar szót? Ne, ne, nem tudom. Nem, nem. Tehát, hogy ez hogy ilyen bemerülés, tehát, hogy a nyelvi immerzió az, hogy olyan, mintha mondjuk Angliában élnél, mert angolul tudsz tévét nézni, filmet nézni, rádiót hallgatni, angolra tudod állítani az Instát, vagy a Facebookot, vagy az egész telefont, és akkor ugye teljesen a nyelv ott van körülötted. És most ilyet lehet csinálni, de azt mondtad, hogy most a fiatalok már jobban beszélnek angolul, de azt gondolom, hogy nem az iskola miatt, nem? Vagy szerinted az Nem, iskolában szerintem sok változás nem. történt? Mm, szerintem nem. Aha. És egyébként ugye erre mindig panaszkodunk, hogy magyarok imádnak panaszkodni. Ha a panaszkodás olimpiai sportág lenne, akkor biztos, hogy a magyarok nyernék az összes aranyérmet, mert annyira jól tudunk panaszkodni. Tehát, hogy ez ilyen tipikus, hogy hát igen, Magyarországon az oktatás sem jó, ezt így biztos el tudnánk mondani. De képzeld, most van egy luxemburgi kisdiákom, akinek az apukáját magyarul tanítottam, és mindig mondta, hogy hát, hogy a kislányának kéne német, mert nem megy az iskolában neki, és mondom, hogy én nem vagyok német tanár. De aztán, amikor egy évig minden héten mondta, akkor már azt mondom, jó legyen. És most németezünk a Letíciával Luxemburgból, és hát azt kell, hogy látnom, hogy Luxemburgban sem ebből az egy példából azt kell, hogy mondanom, hogy Luxemburgban sem jobb az oktatás, mint Magyarországon az iskolai. Tehát, hogy ahhoz képest, hogy a B1-es könyvből tanulnak, a kislány az eszik, és a van igét összekeveri. Tehát, Aha, hogy a B1-es könyvben tanulnak már. aha. Tehát, hogy, és hogy így elműködnek az órák. Tehát, hogy én azt látom ebből az egy példából, hogy máshol sem jobb az iskolai nyelvoktatás. Persze függ a tanártól is, persze, de hogy ja. Én azt látom, hogy ott működik jól a nyelvoktatás, nem a nyelvoktatás. Hát ott beszélnek jól az emberek nyelveket, ahol tényleg multikulturális minden. Tehát például a klasszikus dolog, hogy Magyarországon minden filmet szinkronizálnak. Tehát minden film magyarul beszél. George Clooney is magyarul beszél, meg nem tudom, nem tudok fiatal színészeket mondani, de tehát, hogy az amerikai filmek, az angol filmek minden filmben ugye magyarul beszélnek, és például Hollandiában vagy Svédországban, ha jól tudom, akkor ott minden film az eredeti hanggal van, és akkor talán lehet svédül olvasni, hogy éppen mit mondanak. És ezért Meg beszélnek a svédek csodálatosan jól angolul, mint ahogy a finnek is igen. egyébként. Hogy Igen, igen, igen. Tehát ö, nekem, tehát szerintem az a legnagyobb probléma, hogy a magyar emberek azt gondolják, hogy a nyelvtanulás az iskolában van, meg ha nyelvet tanulsz, akkor könyvek kellenek, és akkor valami könyvet kell nézni, meg feladatokat írni, vagy végződéseket, vagy nem tudom, és hogy ez nem így van. A nyelvtanulás
ugyanúgy, mint a sport, szerintem az a fontos, hogy a mindennapi életben így organikusan legyen. Tehát például én biciklivel megyek télen-nyáron, és körülbelül ennyit, nincs más sport, de az, hogy az is a mindennapomnak a része. És nem az van, hogy akkor kedden, csütörtökön, délután 5-től 6-ig megyek a konditerembe. És a tanulás is olyan, hogy nem kell beírni a naptárba, hogy akkor kedden, csütörtökön van magyar órám Rolival, mert az tök jó, hogyha van, csak hát az nem elég. Tehát, hogy ugye minden nap kell, hogy valami úgy legyen körülöttem, egy videót megnézek, egy podcastot meghallgatok, vagy tényleg csak a Facebookon olvasok valami angol nyelvű posztokat. A, van Katrin diákom, aki Barcelonában élő német nő, és ő német tanárként dolgozik Barcelonában, és magyarul tanul. És valami, hogy szóba jött ez, hogy láttam valami YouTube-on valami reklámot, hogy 4 hónap alatt B2 németből. És én Mhm. ránéztem, hogy te, Katrin, szerinted ez lehetséges egyáltalán akármilyen nyelven, hogy B2 szint 4 hónap alatt? És Katrin mondta, hogy hát Roland, nekem mindig az a véleményem, mindig azt válaszolom, hogy attól függ, hogy mit csinálsz az órán kívül még. Mhm. Tehát, hogy Igen, nyilván attól, hogy az ember hetente 2-szer tanul, akármilyen szuper jó tanárral lehet tanulni, akármilyen szuper jó könyvből, hát az biztos nem lesz elég. igen, igen, igen. Hát meg attól is függ, tudod, hogy milyen nemzetiségű, vagy milyen anyanyelvű. Tehát persze egy holland vagy egy svéd lehet, hogy megtanul 4 hónap alatt B2 szinten németül, de egy magyar nem biztos. De persze én is azt gondolom, hogy tényleg lehet csodákat is látni, mert van, aki tényleg nagyon-nagyon sokat tanul, és nagyon jól tanul, ez is fontos nyilván, de amikor vannak ezek a listák, meg statisztikák, hogy a magyarok nem beszélnek idegen nyelveket, akkor mindig annyira, tehát én mindig nagyon mérges vagyok, mert tudod, most, tehát érted, van egy szlovák, nem milyen nyelven beszélsz? Beszélek csehül, lengyelül, oroszul, oké. Okay. Vagy amikor a franciák mondják, hogy ők beszélnek spanyolul és portugálul, és, és hogy én nem tudom, ez milyen lehet, mert én nem, tehát nekem nincs ilyen közeli rokon az én nyelvemnek. Tehát én hiába akarok finnül tanulni, ugye, mert az nem olyan, mint mondjuk a spanyol és a francia. Te most tanulsz még finnül? Hát most fogom lassan abba hagyni, mert ugye Aha. megszakadtak a diplomáciai kapcsolataim Finnországgal, És nincs motivációt most már. és nincs motivációm most már. Mhm. Spanyolul fogok tanulni. Tényleg? Én is. Te mikor akarod kezdeni? Ö, Csináljuk együtt? Ja, nem, én nem vagyok jó diák, meg jó partner ebben. Csak kíváncsi vagyok, hogy mikor, hogy mennyire komoly ez a dolog. Hmm, eléggé szerintem. Aha, aha. És miért spanyolul? Mert képzeld el, Madridban, nem mond a többi magyar tanárnak, de Madridban van, ahol a német diákom dolgozik Barcelonában, Spanyolországban vannak ilyen állami nyelviskolák, ahol a spanyolok, meg aki állampolgár, ők tudnak majdnem ingyen tanulni nyelveket, és ezek ilyen állami nyelviskolák, és nagyon jól fizetnek a tanároknak, de mivel, hogy Spanyolországban van, és állami intézmény, ezért C1-es nyelvvizsga kell, spanyol nyelvvizsga a tanároktól. Aha, az elég komoly. De még a brüsszeli szinkrontolmács spanyol diákom is azt mondta, hogy hát azok az iskolák jól fizetnek, és ha ezt egy brüsszeli szinkrontolmács mondja, Mhm. Aha, aha. Hát szóval igen, nem meg tudom, azért Spanyolország jó hely. meglátom, hogy alakul a politikai klíma, és hogyha 2 év múlva nem lesz jobb, akkor szerintem megyek Madridba, és Mhm. addig akkor még meg kéne tanulni gyorsan C1-es szinten. Aha, aha. Milyen nyelveken beszélsz? Angolul, Én? németül? Aha. Mhm. Mhm.
Tehát, hogy tök jó, Hát hogy van egyféle nyelv, meg egy másik féle nyelv, és akkor most lehet egy kb. Harmadik féle nyelv. igen, igen, igen. Nekem is a spanyol a következő, mert van egy listám, és ugye most tanulok csehül, és azt terveztem, hogy ha már nagyon jól beszélek csehül, akkor kezdem a spanyolt. De most úgy döntöttem, hogy nem akarok várni. Tehát És csehül ezzel megy. teljesen jól bevezeted a következő kérdést, hogy mondjuk hogy tanulni, mikor tanulni, meg ilyenek, hogy azért, mert fontosak a célok, de azért, mert egyszer kitűztem magamnak, hogy ezt meg fogom csinálni, de ugyanakkor ehhez lenne kedvem, akkor inkább már próbáljuk meg azt csinálni, amihez kedvünk van, lehet, hogy abban sikeresebbek leszünk. Egyszer olvastam valahol, hogy az olyan munkahelyen leszel sikeres, ahol azt szereted csinálni a munkát, abban a munkában leszel sikeres, amit szeretsz csinálni, vagy abban leszel jó, amit szeretsz tanulni. Tehát, hogy most erőből próbálni csinálni valamit, Mhm. akkor az úgy nem lesz sikeres, nem fog eredményt hozni. Ugyanakkor viszont, ha meg fontos, hogy ezt csináljuk, hogy ezt elérjük, akkor meg kell találni a módját, az utat, hogy lesz öröm a tanulás. Tehát, hogyha majd valamiért magyarul kell tanulnom, akkor, de ugyanakkor utálom, akkor azért próbáljunk meg olyan módszereket Aha. kitalálni, amit szeretünk csinálni, mert csak az lesz sikeres, amit szeretünk csinálni, csak abban leszünk sikeresek. Igen, ez nagyon igaz, szerintem is. Attól félek csak, hogy a spanyol túl könnyű lesz a cseh után, és ezért elmegy a fókusz. Mert hogy csehül is akarok tanulni tovább, és hogyha elkezdem a spanyolt, attól félek, hogy nem fogok tudni. Olyan sok sikerélményed lesz, hogy Mhm. amikor írtad a kérdéseket, akkor mondtad, hogy könyvből tanulni inkább, vagy Mhm. podcastokkal, vagy füzet. Mhm. Én imádom leírni a szavakat, amiket látok, Aha. mert Aha. nekem segít emlékezni egy szóra. Én nagyon nehezen tanulok új szavakat, egyszerűen nem tudok emlékezni rájuk. És szerintem meg eleve nehéz is, mert egy szó az egy kép is, meg egy hang is, meg egy jelentés, valami absztrakt dolog a fejünkben, tehát hogy tök nehéz ezt a három dolgot nekem összekapcsolni, és nekem nagyon sokat segít az, hogy leírom, és amikor nem tudom, tehát hogy látom a képet is a fejemben, ahogy láttam leírva a saját kezemmel. De Nekem jó. ez segít. Aha. Én nagyon nehezen emlékszek szavakra. A kézzelírás az segít, azt mondják a tudósok is, hogyha kézzel leírod, akkor ez, amit mondasz, hogy a motorikus dolog, az valamit az agyadban csinál, és akkor könnyebb emlékezni azokra a szavakra. És egyetértek, hogy szavakat tanulni nagyon nehéz, szerintem is, vagy hát én nem szavakat tanulok, hanem kifejezéseket, mert az egy absztrakt dolog, tehát hogy ott van néhány betű, és hogyha a betűk ilyen sorban vannak, akkor ezt jelenti, de ha egy másik sorrendben, akkor az egy másik szó. Tehát, hogy az csak az egy semmi. És én azért mindig kifejezéseket tanulok, meg mindig írok mondatokat, és azokat tanulom, mert ugye, hogyha használat közben tanulom, akkor egy picit van valami kapcsolat, tehát nem csak egy absztrakt betű csoport, hanem tényleg úgy van jelentése számomra. Szoktam csinálni magamnak audio szótárat, hogy például, nem tudom, általában, amikor finnül tanultam, Mhm. általában tavallisesti. Aha. Általában tavallisesti. És ezt mondjuk megcsinálom 20 szóval, amit éppen tanulni akarok, és aztán amikor elmegyek a konditerembe és a futópadon sétálok, akkor hallgatom. És akkor ugye, amikor felvettem a szöveget, akkor a jövőbeni magamnak adtam egy kis lehetőséget, hogy mondom, hogy általában tavallisesti, igen. Mhm. Tehát, hogy Mhm. én csinálok magamnak ilyen audiószótárat, Aha. és akkor ezzel tudom. És persze mindig, amikor próbálok rá emlékezni, akkor mindig próbálom előhívni a képet a fejemben, amit látok a írásommal. Aha. Nekem ez segít Az szavakat tök jó. tanulni.
tök jó, és ezt mondom mindig a diákoknak is, hogy már az, hogy hangosan felolvasod azokat a kifejezéseket, már az tök sokat segít, mert ugye izommemória, tehát hogy a szád is emlékszik rá, hogy hogyan kell azt a szót mondani, meg ugye dupla, mert hogy van feedback is, mert hogy speaking, tehát hogy beszélsz is, és közben hallod is, amit mondasz. Úgyhogy ez nagyon jó. Én kerestem olyan appot, ami ilyen text to speech, tehát ami szövegből csinál audiót, és akkor mindig az a tervem, de nagyon rossz diák vagyok, hogy a kis kifejezéseket, meg mondatokat, amiket írtam, azokat beírom, és akkor egy ilyen, hát autentikus, de egy ilyen robot hang csehül felolvassa, és akkor lehet MP3-at csinálni. És akkor lehet, vagy hát audiót csinálni. És akkor meg lehet mondani, hogy szeretnél 2 másodperc, vagy mennyi szünetet, és akkor tudsz gondolkozni, vagy tudod ismételni. Úgyhogy ez tök jó, az audio készítés, ez nagyon jó. Mhm. Még egy dolgot szeretnék kérdezni tőled, ezt általában megkérdezem nagyon sok embertől, hogy hogyha csak egy tanácsot adnál egy nyelvtanulónak, akkor mi lenne az? Tehát szerinted mi a legfontosabb, vagy az egyik legfontosabb tanács, ha valaki nyelvet tanul? Mit kell csinálni? Ú, csak egyet lehet. Hát lehet 2, az jó? 2 elég? 5. Nem. Ö, Jó, lehet 5. Hogyha rövid, akkor lehet 5. egy forrásból nem lehet megtanulni egy nyelvet. Amikor tegnap gondolkoztam ezen, amikor küldted, hogy milyen kérdésekről fogunk beszélgetni, akkor így rögtön az jutott eszembe, hogy egy forrásból nem lehet megtanulni egy nyelvet, de ugye ebben már rögtön 2 is van, mert hogy megtanulni szerintem nem lehet egy nyelvet. Tehát, hogy ez sajnos soha nem fogunk tudni egy idegen nyelvet úgy beszélni, mint egy anyanyelvi beszélő, mert ugye teljesen más a dolog, ahogy ő elsajátította ezt a nyelvet, és hogy mi meg akarjuk tanítani. Tehát, hogy szerintem eleve ezt így próbáljuk elengedni. Persze ez nem azt jelenti, hogy nem lehet szuper, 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 szuper nagyon jól beszélni azon a nyelven, és mindig van hova fejlődni, de eleve szerintem nem lehet megtanulni egy nyelvet, de nem lehet egy forrásból megtanulni egy nyelvet. Tehát, hogy találkozhatok én a világ legjobb tanárával, csak attól az egy tanártól nem fogok tudni megtanulni, beszélni jól azon a nyelven. Tehát, hogy sok mindent kell csinálni, kell videót nézni, podcastot hallgatni, olvasni, a Facebookon belépni olyan csoportokba, ahol anyanyelvi beszélők valami teljesen mást, és nem a nyelvtanulást csinálják. Aha. Mm, használni kell a nyelvet, mint ahogy Lompkató is mondta, Igen. hogy, hogy a nyelvet ne féljünk használni, mert abból tanulunk, és Katerina diákommal újra kezdtük a tanfolyamot 4 hónap szünet után, vele ilyen se veled, se nélküled a kapcsolatunk, ilyen on and off, hogy néha 3 hónapig tanulunk együtt, akkor Katerina elfárad, és 2 hónap múlva megint jelentkezik, hogy itt vagyok, és megint csináltunk egy első órát, csak most egy magasabb szinten, mert ugye hát első óra, és mindent tök szuperül használt, amit láttunk, tök szuper volt, és mondom neki, hogy hát Katerina, gratulálok, szuper vagy. Mondja, hogy Roland, én minden nap tapasztalom a nyelvet. Ugye ez egy kicsit így helytelenül volt mondva magyarul, de ez a lényeg, hogy Katerina után szabadon minden nap tapasztaljuk a nyelvet. Tök jó. Igen. Igen, Ennyi. nagyon hasonlóak a tanácsaid, mint Lombkatónak, mert ő is azt mondta, hogy sokféle dolgot kell csinálni, meg használni kell, és minden nap kell valamit csinálni. Hát nem hiába beszélt 26 nyelven. Igen. Nem 16? De a 26? 16 nyelven beszélt, és 20 valamennyit értett, vagy valahogy Ja, így. igen, igen, mert volt ez, hogy hány nyelven tudott dolgozni, és hány nyelvet ismert. Igen, igen, igazad van. Aha.
Jó van. Fú, hát ez nagyon jó volt, és még nagyon sokat tudnék erről beszélgetni, de azt gondolom, hogy nagyon sok mindenről beszéltünk, és nagyon örülök, hogy most is beszélgettél velem, és remélem, hogy majd májusban is találkozunk itt. Szép napot, jó munkát! Köszönöm szépen neked is. Szia, szia! Puszi! Szia!